Sziasztok! Ebben a videóban csinálni fogunk egy hőmérsékletmérést a mobilgarázsba. Az előző videóim alá írtátok páran, hogy csináljak, hogy mégis tényleg mennyit számít egy ilyen szigetelés. Úgyhogy most arra gondoltam, akkor megcsináljuk ezt. Hoztam ide illetve 2 darab időjárás állomást. Van egy fehér kül- és beltéri egység, meg van egy fekete kültéri is, szintén beltéri egység. Körülbelül egy órája rakhattam be ide őket. Most a lakásban vannak, itt most ilyen nagyon lájtosan megy a klíma. Azt mondja, hogy ugye itt látjuk, a fehér beltéri 23,5 fokot mutat, a fekete 23,4-et, tehát elég jól beállt azért a hőmérsékletre. Páratartalom igazából most szerintem nem lényeges, ezt engedjük el. Egyébként szerintem a fehérje az pontosabb. Itt látni is a kültéri meg a beltéri egységén, hogy nem olyan igen nagy a különbség, viszont ennél a kültéri egy picit alacsonyabb mér. Nem tudom, hogy miért, lehet, hogyha tovább hagytam volna, lehet, hogy az is beállna, de mindegy, most egy órája hoztam be. Na, most ugye augusztus 14-e van, 12:56, mint látjátok. Most azt fogjuk csinálni, hogy gyorsan kiviszem a mobilgarázsba, mondjuk betesszük a feketét a mobilgarázsnak a szigetelt részébe, a fehérnek a beltériét, ezt szintén a mobilgarázsba fogjuk betenni, viszont nem a szigetelt, hanem a szigeteletlen tárolóba fogjuk betenni. A fehérnek a kültéri egységét, ezt a mobilgarázsomnak van egy olyan része is, aminek egyik oldalon nyitott az a kis grillezős helység, úgyhogy oda fogjuk tenni. A feketének a kültérét pedig valahova kiteszem az udvarra. Vannak itt gyümölcsfák, úgyhogy teljesen árnyékban lesz az is, úgyhogy meglátjuk, hogy ténylegesen mennyit fognak ezen mutatni. Már egyébként ilyen 33 fokot ígértek, úgyhogy annyi biztos, hogy lesz, mert már most rohadt mocsok meleg van kint. Ja igen, és ugye mindegyik beltéri egység az eltárolja a minimum és maximum hőmérsékletét a kültérének és a beltéri egységnek is. Úgyhogy én ezeket most le is nulláztam. Úgyhogy most igazából a minimum meg a maximum is ez a 23,2-3-4 fok környéke kell, hogy legyen. Gyorsan kirakom, és akkor ilyen 3 óra, fél 4 környékén akkor megnézzük, hogy mennyi is volt a maximum, vagy mennyi az aktuális hőmérséklet, akkor na, akkor megyek, teszem is ki őket. Na, itt is vagyunk akkor. Most már láthatjátok 4 óra, jócskán nem volt, most már 4 óra 20 van. Azért is nem csináltam meg előbb ezt a felvételt, mert igazából én óránként kijöttem, azért nézegettem, hogy nagyjából mennyi a hőmérséklet, és 3 óra után olyan fél 4 körül akkor tetőzött, én akkor láttam a hőmérőkön a legmagasabb értéket, úgyhogy aztán még vártam, de utána már aztán ilyen 3-4 körül már kezdett csökkenni. 1-2 tizedet legyen, mert most meg már azért többet is. Na, nézzük is akkor, ugye a fehér az volt a tárolóban, ami nincsen szigetelve, de ugyanúgy zárt lemez. A belső hőmérséklet 37,1 fok volt. Azt mondja, hogy ugye a fehér kültéri egység az pedig a grilles helységben volt, aminek egyik oldala nyitott. Ott 35,7-et mért. Aztán ugye a fekete beltéri egység volt a tárolóba. Nézzük itt mi a helyzet. Tárolóba, garázsba, hülyeséget beszélek. Na, 31,1 fokig ment itt benföl a hőmérséklet, és 35,2 fok volt a külső hőmérséklet ott az árnyékba a fa alatt. Úgyhogy hát ja, azért nem olyan
elhanyagolta durván, 4,1 Celsius fok volt itt a különbség a szigetelt garázs meg a külső hőmérséklet között. Hát a tároló az meg brutális. 37,1, tényleg ilyen 3 óra után, amikor oda bementem, hát mint a szaunába léptem volna be. Olyan meleg volt, úgyhogy azért van különbség. Egy jó 5-6 fok különbség van. Úgyhogy igazából érdemes szigetelni, meg azért még egy dolgot elmondok, hogy ugye itt magánál szigetelt garázsnál nincs hőtartó közeg. Tehát itt nincs tégla, itt csak egy szigetelésünk van, ami a külső meleg, vagy éppen a külső hideg és a benti meleg közti teret választja el, igazából szigeteli. Na most, hogyha nyilván vastagabb szigetelést rakunk, akkor is előbb-utóbb át fogja engedni ezt a hideget, vagy akár épp a meleget, csak az eltelt időtartam az maximum lehet, hogy hosszabb lesz, lehet, hogy tovább bírja egy kicsit. Tehát, hogyha itt lenne akár egy téglafal, nyilván nem kaptunk volna ekkora eredményeket, biztos, hogy hűvösebb lenne itt benn. De viszont éjjel, amikor lemegy a nap, akkor viszont azt tolná, mert mint egy hőakkumulátor úgy működik az összes tégla is. Úgyhogy ami ki is tud hűlni, illetve be is tud melegedni. Tehát hiába rakok én akármekkora szigetelést, rakhatok 30 centi vastag polisztirolt is egy háznak a homlokzatára, ha az a ház nincsen fűtve, előbb-utóbb győzni fog a fizika, és ott benn is ugyanolyan hideg lesz, közel ugyanolyan hideg, mint a külső hőmérséklet, tehát azért csodák nincsenek. Viszont az a nagy előnye ennek, hogy itt csak egy szigetelő réteg van, és nincs hőtartó közeg, hogy én itt kijövök a klímával, 10 percen belül meleget csinálok, de lehet, hogy 15 perc, tök mindegy. Ugyanez nyáron ilyenkor hideget is tudok csinálni ugyanúgy 10-15 perc alatt, míg mondjuk egy fűtetlen házba ott begyújtasz, és amíg ott maga a tégla át nem melegszik, nem melegszenek át a falak, addig ott garantálom, hogy nem lesz meleg. Tehát oké, hogy az utána elalszik a tűz és tartja még órákig, vagy akár napokig, hogyha le van szigetelve, de annak viszont idő kell, mire ott tényleg jó komfortos hőmérsékletet tudok csinálni. Úgyhogy van ennek előnye is, van hátránya is. Na, egy ilyen tesztet majd azért még télen csinálni fogunk, hogy ott mi a helyzet. Én már amúgy nézegettem januárban, bár akkor még nem volt kész a szigetelés, de akkor ilyen 4-5 Celsius fokkal mértem itt benn melegebbet, mint kint, de mondom, akkor még nem volt teljesen kész a szigetelés. Úgyhogy, ha esetleg bármi kérdésetek van, nyugodtan írjátok le kommentbe. Úgyhogy ez a videó az ennyi lett volna. Majd találkozunk a legközelebbinél. Esetleg ötleteket nyugodtan adhattok, hogy mit videózzak le, vagy miről beszéljek egy kicsit, hogyha valakit más is érdekel itt a garázsral kapcsolatban. Na, köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!